Szervusz, nyuszikám. Szervusz, D. A vámpírvadász. D vagyok. Yeah. Mi zuhan? Semmi. Most jöttem a tanyáról. Lekaszáltuk a marihuánát. Aj, de jó, tehát én már úgy be vagyok tépve. Nekem mondod? Mit gondolsz, én hogy vagyok? Nem is azt Ne hiszem. csináld már! Hallgattam. Te szeretted a körtet. Azt hittem a rántott húst. Vegetáriánus vagyok. Én nem. Igen? Akkor te megennél engem is? Meg hát. Nem látod, hogy én egy tele tabi vagyok. De látom. És hol hagytad a buzitársaidat? Ők oda vannak. Jaj. Abba a házban, nem tudom, én régen láttam, annak mi a neve? Nem tudom, valami porszívó beszélünk. Ez a baba. A baba Fej. Igen? Na mindegy. Levágtuk a fejét, és most én a napocska. De nagy rohadék vagy. Jampi vagyok, bocs. Jampi, ez neked jampiság? Ez neked jampiság? Lefejellek, Na jó. mint buszos a taxióra. Jó, a béke, várj. Buszos a taxióra, oké. Várj, mutatok neked valamit. Áttértem egy új vallásra, maradj itt egy pillanatra. Én várok. Kell egy ház, lent az open parkján. Hát ez mi? Hát, hippista lettem. Hippista? Igen. Várjál, hippista. Két magyar tudós, Komlós Mónika és Csíkneri találta fel 2013-ban. Igen. Jössz a Ez ilyen koncertre? meghatározása. Jó, Miféle beleszünk koncert? színba. Hát most lesz Jinga a... binga dingong koncert. Ne, ezt úgy hívják, hogy Bepisélek. az én is. My Chemical Romance. Mármint máj. Krém. Én is erre gondoltam. Nagyon gyanús vagy. De miért? Olvasol a gondolataimban. Nem igaz, de leesik a karköt. Az nem ilyen oldal... Öv. Jó, nem áll. Nem tudom, hogy gyere, de mindjárt bepisílok. Gyere be ebbe a gödörbe. Mit akarsz? Gyere, te gyere. volna? Mi? Gyere, gyere. Ha nálad marihuána? Gyere, gyere. Füves cigi? Megyek. Oda. Én most mi bajod van most? Elkaptam. Azt hitted, hogy... Én most nem értelek, komolyan nem Jaj, értelek. basszus. Nem értelek, hogy mi a bajod Kamerát van. le kéne rakni, mert így az, hogy szóval. Nem értem, mi. Most mi van? Bajtok van? Zavar a szemed. Olyan egyvonalú. Nincsenek is szemeim, te. Van szemem szerinted? Van? Olyan vagyok, Két mint szemöldököd kosok. van. Már megint leesett. Szomorú szamuráj. És ebben neked mi bajod van? Mondom, hogy lekaszáltuk a marihuánát. Ismered azt a számot, hogy kell egy Ház, lenn az óceán partján, ha egyszer végre vissza. Nem tudom a szöveget. és azt, hogy Mona Lisa be van tépve. Azt én írtam. Tényleg. Tényleg. Ez olyan fura volt. Te milyen zenéket hallgatsz? Igen. Jókat. És mit szólsz Bódi Gusztihoz és a fekete szemekhez? Hoppá! Aranyeső. Az esik mindig jó. Ahogy így mondom, hogy oda kézelem a bábot, akkor aranyes. Igen, és még? Mi van? Akkor spinnom. Jaj. Várj, hogy de valibrum. Ez egy nagyon... Ott a sió. Kérdezz belőle, hozok neked, várjál. Figyeld. Mennyire adod? Hát 208... Nem, de annyi. 200... Adok marihuánát. Mennyit? Adsz érte. Lefejelt. Nem Mennyit tudom, adsz olyan érte? agresszív. Józsi, mennyit adsz érte? Károly. Mennyit Figyelj, Károly. Mondja. Berekedtem. Jó van,
De beszéljünk az üzletről. Mit kérsz ezért? Vagy mennyit adsz? Mit kérek érte? Ha már itt tartunk. Mit adsz értem? Gyere el dolgozni. Kell a... Marihuána? Igen. Nekem nem kell. Ezt én ma tettem le, látod? Pedig Friss citrom még lime. a szemed se áll jól. A tiéd Úgy meg ez- olyan, mint akinek be van tépve. Olyan félelmetes. Ronda vagy. Miért van ráírva a hasadra egy débes? Te meg nyomorék, hogy nézel ki. Egyik lábad kisebb, mint a másik. Szüleid is be voltak tépve, igaz? Hát, volt bennük egy kicsi, nem tagadom. De... Ez most mire volt jó? Szám sincs. Tényleg. Te hol beszélsz? Hogy vagy? Hazugság! A gondolatai a fülemen keresztül jönnek ki. Azért ilyen szép, nagyok. Hogy jobban hallhassam. A homlokom azért ilyen nagy, hogy jobban lefejelhessenek. A lábaid... Milyen lábaid? Neked a lábaid össze vannak folyva testedben. Nekem egy olyan ne beszéljen, akinek a lába össze van folyva testedben. Ráadásul a füled se áll jó. Most pedig úgy állsz, mint 50 Cent. Jó. Swag. Hogy van? Young money. Nincs pénzem is, nem tudom, miről dumálsz. Mondom. Gyere el hozzám dolgozni. Mit kell dolgozni? Veszed a marihuánát. Igen, és De mit ha beleeszel, kapok cserébe? meghalsz. És mit kapok cserébe? 2 pofont. Te mit Nem öletlek gondolsz meg, magadról? nem öletlek meg, nem Kivel öletlek öletné- meg. kivel Ki, ölet- na, ki- gyere, ki- gyere, gyere. Nagyon nagy szád van, gyere. Tényleg? Jaj, egy kanál, úristen, úristen. Azt még el is ejted. Erős Pista. Itt az apám, látod? Gyere ide. Rajta van egy üvegen. Úgy kezdjék ki velünk, hogy Pista megver. Ups. Ez csak egy kanál volt. De mi van? Minek érzed te magad? Levő. Jackie Channek? Nem érzem magam, én az vagyok. Igen, és miért beszélsz így? Mert színészkedem. Szerintem meg csak nagy a pofád. És Gyere ide, mi az az antenna a fejeden egyébként? Fogod a csatornákat? Fogom a rendőrségi adásokat, hogy tudjam, miért hogy van? mikor van bejelentés. És a hasadra miért van egy D betű ráírva? Az a képernyőm. Igen. Van hozzád távirányító? Van, te leültél, én is leülök. Te kövér vagy. Mondd csak, te mit eszel? Marihuánát? Nem. Nem tudom a kezem mozgatni. Olyan kicsi. Fogyatékos. Na jó, én is. Meddig tartson amúgy ez már 8 Nem. 8 perccel a sok hülyeség. Na jó, köszönjük el. Na majd találkozunk a marihuána föld. Végevőm. Öcsém.